Sziasztok! Én Renátó vagyok, a mai videóban pedig a Xiaomi Redmi szériájának legalapabb, legolcsóbb modelljét fogom nektek bemutatni, a Redmi Note 13 4G-t. Árazását tekintve 90 000 forinton nyitott, mégis egy jó kijelző van benne, belépő szinten korrekt teljesítménnyel, és az elsődleges kamerája is tud szép képeket készíteni. Hogyha érdekel, akkor ez a videó neked szól, kezdjünk! A kibontás után felhasználói kézikönyv és stok fogad, ez most egy szürke, keményebb fajta. Alatta van a telefon, legalul pedig a töltőkábel és egy 33 wattos adapterrel teljes a csomag. Minden van a dobozban, ami a telefon használatához kell. Design nagyjából ugyanaz, mint tavaly, hasonló, a kamerasziget eltűnt, helyette így külön kiállnak a lencsék, egy kicsit kisebb lett, viszont nehezebb. Műanyag a hátlap, ami fényes és brutálisan maszatolódik, a keret is műanyag, az összeszerelés remek, és az ergonómia is jó, ezen a szinten egy abszolút minőségi telefon benyomását kelti. Felül van infra és egy jack, valamint egy hangszóró, a gombok a jobb oldalon vannak, alul pedig van egy hangszóró a töltőport mellett, illetve egy SIM tálca, ami egy micro SD-t is be tud fogadni 2 nanoSIM mellett. Az előlap Gorilla Glass 3 védelmet kapott, és van rajta gyárilag egy védőfólia is. Az IP védelem 54-es, azaz a ráfröccsenő víz ellen védett. Tényleg abszolút korrekt a külső, és szerintem a dizájn is rendben van, csak hát egy kicsit maszatolódik. Ráadásul az új lenyomat olvasó is a kijelző alá került, ez gyorsan és pontosan működik, igaz, nem a legkényelmesebb helyen van, egy kicsit kerülhetett volna feljebb is. A kijelző tekintetében remekül teljesít a telefon, keskenyek a kijelzőkávák, ezen az árszinten ez ritka, az új Samsung A-szériás telefonok igazából őskövületnek néznek ki emellé rakva. A képátló 6,67 hüvelykes, 120 Hz-es AMOLED panellel, Full HD Plus felbontással, maximum 1800 nites csúcsfénysűrűséggel, ami nos, elég komoly ezen a szinten. Annyi, hogy gyárilag 60 Hz-re van beállítva, első indításnál azért nem érezni folytonosnak, de a beállításokban be kell kapcsolni 120 Hz-re, és már jó is. A képe éles, a színek jók, a mozgás megirányítás és a kontraszt is jó. Remek ez a panel, filmet, videót vagy bármit nézünk rajta, szuper jó az élmény, a legjobbak között van a 100 000 alatti kategóriában. Hangzás tekintetében sztereó hangzást kapunk Dolby Atmos támogatással. Hangos is, kellemesen is szól, ennyi pénzért nagyon szuper, és van 3,5 mm-es jack is a vezetékes fülesekhez. Jön a hardware. Egy Snapdragon 685-ös a szíve, 68 GB RAM-mal és 128 vagy 256 GB-s tárhellyel érhető el itthon. Ez egy abszolút belépő chip, kellemes mennyiségű RAM-mal és tárhellyel. Az operációs rendszert gond nélkül elviszi, multitasking és lebegő ablak is megy neki, de persze azért helyén kell kezelni, néha vannak kisebb várakozások, kisebb megakadások, azért ez ugye mégiscsak teljesen a belépő szint, ezt ne felejtsük el. A telefon első bekapcsolásakor azért utol kellett érnie magát, amikor minden egyszerre frissült, akkor hát elég darabos volt, de utána komótosan és szépen helyt áll. 3D játékokat nagy kompromisszumokkal elvisz, az Asphalt 9-et azért elfuttathatjuk rajta alacsony beállításokkal, de ez a telefon nyilván nem erre van kitalálva. Benchmark teszteken abszolút belépő szintű számokat kapunk, viszont ez az erő a normális használathoz még pont elegendő. Az 5G-s modell viszont nem sokkal kerül többe, de lényegesen nagyobb a CPU teljesítménye, és körülbelül majdnem dupla akkora a GPU teljesítménye, mint ennek a telefonnak. Adatkapcsolat terén 4G-t kapunk dual SIM-mel, eSIM itt nincs. Wi-Fi-ből AC szabvány a legújabb, Bluetooth-ból 5.1-es van infra is, valamint NFC is, úgyhogy mobil fizetésre is használható. A hívások minőségével, a jelerősséggel nem volt gond, ahogy a GPS is megbízhatóan működött a teszt során, ahogy a közelség érzékelő is jól működött. A szoftver korrekt, stabil, rengeteg funkció van benne, személyre szabási lehetőségek, sokféle téma is van, minden átlátható, jól működik, az osztott képernyő és a lebegő ablak is simán használható ezen a szinten is. A 3 év támogatást azt itt nem rónám fel hibaként, mert a belépő szegmensben ez elég jónak számít, viszont sajnos a gyári Xiaomi applikációkban reklámok is vannak, ezeket csak egy kis mókolással lehet kikapcsolni.
Ezt leszámítva egy totál okés és jól használható rendszert kapunk. Korábban csináltam a MIUI-ról részletesebb bemutatót, azóta nem sok minden változott, így akit érdekel mélyebben a téma, ide kattintva megtalálja azt a videót. A telefonban egy 5000 mAh-órás aksi intézi az üzemidőt, általában kb. Ilyen másfél, max. 2 napos üzemidővel lehet számolni, amennyiben nincs sok játék vagy kamera használat. A PC Mark üzemidőteszten teljesen átlagos eredményt hozott, vannak nála jobbak és rosszabbak is üzemidőben. Tölteni a mellékelt 33 wattos töltőadapterrel lehet, ez a maximum teljesítmény, amit fel tud venni, ezzel egy korrekt 1 óra 10 perces töltési idő hozható. A kamerás szekció a 4G-s és az 5G-s modellnél megegyezik, egy 108 megapixeles főegységből és egy 8 megapixeles ultraszéles, valamint egy 2 megapixeles makróból áll össze a hátlapon, míg az előlapon egy 16 megapixeles selfie kamera kapott helyet. Az elsődleges egység ebben a kategóriában nagyon jónak számít, a látószög viszont egy kicsit a szokásosnál szűkebb. A színek és a részletesség teljesen rendben van, valamennyi képzaj azért van, de összességében teljesen korrekt képek készíthetők a telefonnal. Éjszaka automatikus éjjeli mód nincsen, manuálisan lehet kapcsolni, de csak az elsődlegesre. Nagyon jónak számítanak ezek a fotók a kategóriában, szépek a színek és minden részlet jól látszik. Persze képzaj az van, de ezen a szinten ezek a fotók tényleg nagyon szupernek számítanak. Az ultraszéles egység azért jóval gyengébb, a képek jó fényviszonyok között használhatók, de kevesebb a részlet, több a zaj és gyengébb a dinamika tartománya is. Éjszaka ez a kamera éjjeli módot nem tud, manuálisan sem kapcsolható. A fotók nem jók, ezt éjjel nem érdemes használni, az igencsak jó elsődleges mellett. A makró az olyan, mint minden 2 megapixeles kamera, nem tud jó képeket készíteni. Portrémód közben átlagos eredményt kapunk, a dinamika és a színek azok egy kicsit gyengébbek, mint portré nélkül, de a háttér elválasztás az esetek nagy részében jól működik. A selfie egység teljesen vállalható fotókat készít, én elégedett vagyok vele. Videók terén 1080p felbontása maximum 30 képkocka mellett. Az elsődleges felvételei a hasonló árszintű telefonoknál általában jobbak. Éjszaka is ugyanez, a felvételen mindent jól látunk, de azért ennél többet ne várjunk el a belépő szinten. Az ultraszéles nappal még nagyjából egészen épkézláb, éjjel viszont egyáltalán nem érdemes használni. Korrekt telefon a Note 13 4G, jó kialakítást, remek kijelzőt, elegendő teljesítményt kapunk, korrekt töltéssel, üzemidővel és kamerával. A szoftverben levő reklámok azért a belépő szinten is fájnak nekem. 90 000 a 6x128 és 100 000 a 8x256-os variáns kezdő listára, február 6-ig még Redmi Buds 5 fülhallgatót is adnak mellé ajándékba, valamint kijelzőcsere Gari is jár mellé február 23-ig megvásárolva. Ez abszolút nem rossz ennyiért, viszont én mégis inkább azt javasolnám, hogy egy kicsit még gyűjtögessen az ember, mert az 5G-s modell igaz, hogy a hardvert leszámítva szinte teljesen ugyanez, a hardware mégis annyival erősebb, hogy amiatt jóval időtállóbb lesz és csak 20 000 forinttal drágább, én ezért inkább azt tartom jobb vételnek, a tesztje ide klikkelve elérhető. Persze, hogyha csak telefonálásra kell és tényleg tök alap dolgokra semmi extra, akkor ez az olcsóbb 4G-s modell is bőven megteszi. Ti melyiket választanátok? Mondjátok el a komment szekcióban. Köszönöm szépen, hogyha végignéztétek a tesztet, hogyha tetszett, akkor kérlek nyomjatok rá egy lájkot és iratkozzatok fel a csatornámra, hogyha még kíváncsiak vagytok hasonló mobiltesztekre. Köszönöm szépen még egyszer is, legyen szép a napotok, viszlát a következő videóban!